Hát ez az az ötlet, ami ma este történik, az ABBA zene előadásával. Nekem a fejemben ez 6-7 évvel ezelőtt, lehet, hogy 8 is volt már, mert nagyon szeretem őket. Ugyanis az történt, nem csak az első alkalommal, amikor megjelentek, azt hiszem 72-ben az Eurovízió Fesztiválon a Waterloo című dalukkal, hanem utána minden műveik nagyon ismertek lettek, és az egész világ őket dalolta, és énekelte. Nem könnyű akció az egész, és akkor ezt 6-7 éven keresztül húztam majd őszre, vagy jövőre, majd tavaszra, de viszont az idén nagyon nagy döntés jött részemről, hogy ideje lenne most, ha nem csinálnak még, akkor mikor fogjuk megcsinálni. És ez a hangverseny, ez a zene nem csak Szabadkát jelenti, nem csak Szabadkát emeli, hanem elsősorban bajnokságban is az elsők vagyunk jóformán, és az országunkban. Másrészt, hogyha nézzük, nem könnyű műfajról van szó. Igen, könnyű műfaj azért, mert nagyon könnyen éneklik, nagyon mindenkinek a fülben mászó dallamot húzza, de viszont egy 3 hónapos munkával egy ilyen szintre jutottunk, amit reméljük, hogy a szabadkai közönség nagyon fog szeretni, és nagyon fog emlegetni. A műsorunkban kitűnő 6 szabadkai zenészt angazsáltam, tehát akik részt vesznek, nem mindegyik zenész bír ezenben részt venni, de viszont kitűnő 6 zenészt említettem, ez mellett még vannak vonósok is, plusz kérem szépen a Szabadkai Leány kórus nélkül nem bírok már 28 éve, tehát ők is angazsálva vannak, valamint kísérő 5 kislány, kísérő dallamok, amik nagyon nehezek, és a fő szerepet pedig a Jelen a Beográdból játsza, valamint Szabadkai Mirna Radulovics, Szabadkai zeneiskolás tagja, aki kitűnő énekesnő, és valamint 2 fiatal fiú, úgy nevezem őket fiúk, mert még fiatalok, Stefan Vukcevics és Andrei Ademi vesz részt ember a programban. Hát reméljük, hogy ez jó sikerült, és mindenkinek az emlékezetébe fog maradni. Hát de törekedünk a jövőben is, hogy valami újdonságot hozzunk a szabadkai közönségnek.